5-ször volt. Hol nem volt? Volt egy szép weboldal, amit úgy hívtak Metacritic. Ezen a weboldalon mindenki kritikát írhatott, esetleg lepontozhatta az adott dolgot. Na jó, fordítsuk komolyra a szót. Szóval a Metacritic egy olyan oldal, ahol kritikát írhatsz filmekről, játékokról, meg még sok mindenről. Ha meg nem akarsz kritikát írni, akkor 0 és 10 között adsz egy pontot, azt csókolom. Itt láthatod hivatalos és nem hivatalos kritikusok pontjait és magát a kritikát. Ezek a nem hivatalos kritikusok, magyarul a felhasználók, sokszor hibákat követnek el, ha kritikát írnak. Ezeket fogjuk megnézni. Már a videójátékokat hoztam, próbáltam olyanokat, amiket ismerek. És akkor kezdjük is az Overwatch-al, ami számomra még mindig egy fontos játék. A Metacritic Must Play-t adott neki, a hivatalos kritikusok 90 pontot adtak, ugye ez 0 és 100 között van, és 6,3-as az User Score. Biztos jól lehúzták. Az egyik felhasználó azt írta, igen, kitakartam a neveket. Tudom, hogy felhasználó nevek, de akkor is próbáljuk tiszteletben tartani a személyi jogokat. Tehát azt írta, hogy ez a játék kb. 1 órára élvezhető, és még kevesebb ideig, hogyha a bétát is játszottad. Ott a progression level up semmit sem ér, és a játékot úgyse befolyásolja. Hát ez eddig szép és jó, akár egész normális kritika is lehetne. Na de mi van a végén? Ez alapvetően egy játék 12 éves lányoknak, és ha annál idősebb vagy, az akkor csak szomorú. Hát látjátok, ilyen gáz vagyok. Na, de viccet félretéve, mi volt ebben a hiba? Míg a kritika maga jól indult, a végére betette ezt a leszólást, ami így inkább egy piszkálásnak hatott, ezzel elszólva az egész kritikát. Egy másik felhasználó azt írta, őszintén több mint 50 órát töltöttem ezzel a játékkal, és imádom. Nagyon jó móka a barátaiddal játszani, az egyetlen dolog, amit jobbá tehetnének a több hely és különböző játékmódok. Ezt leszámítva egy remek játék, és erősen ajánlom. Hát ez egy jó kis pozitív kritikának tűnik. Nézzük is meg, hogy hány pontot adott rá. 0. De hát a 0 az a legkevesebb. Ez fordítva működik. Valószínűleg valami félreértés történt, vagy valami el lett nyomva, de jó lenne, hogyha ezt nem a negatív kritikáknál kéne látni. Következő ember azt írta, ez a játék hülye koki, tudni akarod miért? Nos, ja, megszertette a baby érzéseit, és ezt nem fogom tűrni, szóval lájkolj és iratkozz fel, és kommentelj. Kommentelj. Ha azt akarod, hogy az Oversplash-t szedjék le, mérges arc. Hú, tesó. Itt látunk egy igényes, szépen megfogalmazott kritikát. Na először is odaírta, hogy lájkolj, kommentelj, és iratkozz fel. Na de hát ez nem YouTube. Tényleg? Én ezt eddig miért nem próbáltam ki? Iratkozzatok fel az én csatornámra, hogyha azt akarjátok, hogy az Oversplash, mármint Overwatch, vagy mi a franc le legyen szedve. Nyugi, ne vegyétek komolyan, ez csak vicc. De komolyan. Másodszor az Overwatch-ot direkt Oversplash-nek írta, gondolom. Ha, a Humor Herald! És harmadszor ezt az egészet csak azért csinálta, mert a bébie érzéseit megbántotta a játék? Hát tegyen meg! Én csak annyit tudok erre mondani, hogy édesül jöttünk. Na, következő. Azért, mert lemásolják a Paladins-t, ez minden, amit mondanom kell, ez játék segget nyal, egy nő soha nem tudja játszani újra, viszlát. Na, akkor nézzük csak. Azt mondja, Paladins első verzió kiadásának dátuma 2016. szeptember 16. Overwatch első verzió kiadásának dátuma 2015. október 27. Oh. Na, akkor tényleg a Paladins volt előbb? Mi a tanulság? Nézz utána a dolgoknak, mielőtt írnál valamit. Na, akkor váltsunk játékot. A következőt valószínűleg mindenki ismeri. Ez a GTA 5. A Metacritic ezt is megjelölte Must Play-nek. 97 pontot adtak a kritikusok, mármint a hivatalos kritikusok, és 8,3 pontot adtak a felhasználók. Így átlagosan. Az egyik felhasználó azt mondja, hogy szemét. Na de ez még nem minden, ugye a Metacriticnek van egy ilyen minimális karakter száma, és hát ez még nem hallotta meg azt, úgyhogy fogta, és még 19-szer bemásolta. De értitek, ki lehet olyan retardált, aki 20-szor leírja azt, vagy berakja azt, hogy szemét. Te jó ég.
Megint játékot váltunk, a következő a Lego Worlds, most már nem olvasom fel a dolgokat, mert úgyis ott vannak, és látszott az eredmény is, amit nekiadtam. Unalmas és szégyen a TT Gamesnek, hogy ezért a ért zárták le a Lego Dimensions-t. Még egy cég a Disney után. GG, remélem ebből a játékban nagyon keveset fognak eladni. Azt őszintén nem tudom, hogy a TT Games a Lego Worlds miatt zárta le a Lego Dimensions-t, de a felhasználó a TT Games a Disney-vel hasonlítja össze. Emberek, a Disney az rajzfilmeket, filmeket, videójátékokat most már szinte mindent gyárt, és sorra vásárolja meg a cégeket. Tehát gondolom ezért írta. De a TT Games a Lego videójátékaival mit közel se áll. De nem vásárolt fel egy céget se, és nem hiszem, hogy annyira rossz lenne. Tehát ez kicsit egy elég rossz összehasonlítás. Na mindegy, a végére viszont odaírta, hogy reméli ebből a játékból nagyon keveset fognak eladni, így erre is csak azt tudom mondani, szogatás, mint hogy kritika. Na hát most következzen néhány Wii játék, és az első szerencsés a Super Smash Bros. Brawl. Valaki azt írta, hogy 2 perc után meguntam. Nem értem az őrületet. 2 perc alatt megunta, Istenem. Ja, ez jó. Na hát a kritikákhoz több időt szoktak tölteni a játékkal, akár több órát, vagy mit tudom én, 10 óra, de ha 2 perc alatt meg tudsz írteni egy videójátékot, az már egy szuper képesség. Következő szerencsésünk a Super Mario Galaxy. Na hát a többiről nem nagyon beszéltem, csak az Overwatchról, de srácok, ez egy nagyon jó játék. Akinek van Wii-je, annak ezt meg kell szereznie. Én saját tapasztalatból mondom, egyszerűen imádtam. Na nézzük, mit tudok erre írni. Valaki azt mondja, hogy alapvetően a Ratchet & Clanket vásárol le minden módon. Micsoda? Na jó, akkor most bejátszok egy klippet az eredeti Ratchet & Clankből. Tudom, van egy PS4-es feldolgozás is, de nézzük az eredetit. És akkor most jöjjön a Super Mario Galaxy. Ti észrevettétek, miben hasonlítanak? Ja, én se. Gondolhatnánk, hogy biztos csak arra gondolt, hogy egy-két dolgot lekopizik, mit tudom én, az űrös beállítást, vagy ilyesmi. De ő azt írta, hogy minden módon, szóval ez kicsit túlzás. És végezetül jöjjön a Super Mario Galaxy 2, egy folytatás, ami ugyanolyan jó, mint az első rész. A következő felhasználó szerintem stroke-ot kapott, én már kihívtam rá a mentőket. Ez tényleg a roll, vagy toll, és a fegyvereire van szükségem. Édes Istenem, ezt felolvasni jobban fájt, mint megtalálni. Ennél jobb kritikát senki nem fog találni. Sehol az égvilágon. Fú, nem is tudom, mit mondjak. Egy csomó remek kritikát hallottunk és láttunk. Azért remélem, hogy valamit tanultok is ebből, és nem fogtok úgy járni, mint ezek az alanyaink. És hadd szóljak még néhány szót, végre sikerült megcsinálnom ezt a videót, már olyan régóta halasztgatom, hogy nem tudom, már szinte márciusban elkezdtem, de olyan sok minden történt, tehát másik gépen elkezdtem, de nem működött annyira jól, úgyhogy átvittem másik gépre, vagy újra kezdtem, új vágó programmal is csinálom, remélem ez a DaVinci Resolve ez jó lesz, és hát végre már megvan. Igaz, még csak a hangot veszem föl, mikor még ezt mondom, de remélem, hogy nagyon nem fog elhúzódni. És hát itt a nyár, most végre már több videót fogok csinálni, ezt valószínűleg megígérhetem. Hát igen, az idő hiánya is valamennyire közrejátszott, hogy így elhúzódott a videó, meg arra gondoltam, hogy így videójátékokkal kapcsolatban most már, ha csinálok videót, akkor valami különlegesebbet csinálok, nem olyant, amiből már
létezik, vagy 30 féle, de ez most annyira nem fontos. Ennek valószínűleg fogok csinálni második részét, és valószínűleg filmekkel, de minden esetre, ha tetszett a videó, akkor dobjatok egy lájkot, és iratkozzatok fel a csatornámra mindenféle tartalomért. Találkozunk legközelebb. Sziasztok!